ahogy az egyetemisták szoktak, vettünk van bort, sört, pálinkát, tábortűz, éneklés, jelje, gitár, minden. És azt vettük észre, hogy mi magyarok nem nagyon tudunk rendesen mulatni, énekelni. Hát mi a fenébe van ez, hogy hát mi miért nem tudunk a saját népdalainkkal, meg táncainkkal szórakozni. Hogy szól eredetiben, hogy énekel egy paraszt, emberben többsége parasztekének, hogy játszanak ezek a zenészek. Ezt nem. A tudósok tudtak róla, mint a népzenekutatók, de hát úgy gondolták, ez nem kell a közönségnek. Elkezdtünk mászkálni, nyomozni utána, hogy hol lehetne hallani igazi, eredeti népdalt, népzenét. Mert akkor ezt mondom, a 60-as évek vége, 70-re, ha nem voltál falusi valahol nagyon, akkor nem hallottál ilyet. És ezt meghallottuk, és akkor, hát ez mi? Ma akkor kezdtem elgedülni. Tehát olyan játék volt, annyira más volt, mint amit eddig hallottam. Akkor játszok valamit. Ugye a csángók azok a Kárpátokon kívül élnek, és ilyen szempontból nem csak zeneileg, hanem nyelvileg is, meg kulturális szempontból is. Zeneileg meg az a lényeg, hogy sokkal több behatás érte őket a román, illetve a balkáni zenék irányából. Ugye más a hangszerfelállás is, tehát Moldvában tipikus szólóhangszer a furja, ami egyébként máshol is tud az lenni, például Gyimesben, vagy különböző erdélyi tehetségek esetén, de ezeken a helyeken egyre jobban átvette a furja szerepét, mondjuk a hegedű, míg a csángóknál azért elég dominánsan megmaradt. Hát illetve a dob, ami egy ilyen cseres dolog, mert az valószínűleg soha nem volt teljesen autentikus a tánczenében, de valahogy így ez a budapesti táncházas hagyomány az így bevonódott. Tehát mások a táncok, mások a ritmikák, páratlan ritmusok vannak, olyan páratlan ritmusok vannak, amik nem szerepelnek más magyar tájegységében, amik egyértelműen balkáni hatást tükröznek. Csomó körtánc van, ami szintén eltűnt a tipikus, vagy jobban ismert magyar népzenei tájegységekből. Eleven úgy kezdődik egy körtánc. Eleven úgy kezdődik egy vidám. Összefogjuk, és nem is tudjuk, nem is vegyük észre, hogy a szomszéd megfogta a kezemet, és a másikat egy másik szomszéd. Ott már kötődik valami, már van valami, és az egy nagy kör. És ha úgy vegyük észre, hogy egy szinte egy családias dolog, ez olyan, mint hogy akaratlanul megfogom a kezedet, de azt előbb-utóbb észreveszem, hogy téged fogtalak meg igazából. És ez egy valami nagy energia lehet a táncban, lélekben és a hangulatban. Az is, hogy beleszülettem magyar faluba, a Csángó föld az a Moldva, és én ott születtem magyar faluba, az a neve,
és megnéztem, hogy táncolják. És addig néztem, hogy körülbelül 7-8 éves voltam, amikor nagyon sok táncot tudtam ám, de eljött az idő, mikor búcsúba kellett menni más falukba, és akkor táncoltam. Táncoltam más falukba, és más táncokat is tanultam, de a moldvai az a lelkem, a szívem, a mindenem. Annyira szeretem, hogy el sem tudom mondani. És akkor eljött az idő, mikor el kellett dönteni, hogy vagy ott fogok élni föl örökle, vagy azt mondják, hogy Magyarországra jövök. Találkoztam egy barátom, aki elmondta, hogy vannak táncázók. Na jó, ha vannak táncázók, én elmegyek oda. És el is mentem. Pipa visszamaradott! Üssük hármat ajavval! Sabalval is, mint csak úgy! Sajabbal is, mint csak úgy! Sabalval is, mint csak úgy! Egy tírgyest! Egy sarkost! Járjunk ki! És aki nem tudja Moldvában, csángó emberek nem tudják a táncot, én megmutatom. De ha tudják, én nem szólok semmit.